just past 18. He was waiting for the bus in his army green. Sat down in a booth in a cafe there. Gave his order to a girl with a bow in her hair. He's a little shy, so she give him a smile. And he said, would you mind... Kicsiknek, nagyoknak, kelteknek és karcsúaknak, optimistáknak és pessimistáknak, a biztonság megszállottjainak és a veszélyesen élőknek, az egyéniségeknek, a feltörekvőknek és a léhűtőknek, azoknak, akik gondolnak a jövőre, a rövidlátóknak, a távollátóknak és az előrelátóknak, a föld felett lebegőknek, a földön járóknak, azoknak, akik szeretik a meglepetéseket. Éjjel, nappal, úton, útfélen, Dunán innen, Dunán túl, a pusztán és a Balaton hullámain, eső előtt és eső után, randevúra és családi ebédre, a romantikusoknak, azoknak, akik szeretnek, akik nem, akik szívből, akik igazán, a beilleszkedőknek, a kiemelkedőknek, a tisztalelkűeknek, a mosolygósaknak, a zárkózottaknak és a boldogságtól ordítóknak. Egyedül, kettesben, együtt a családdal, neked és nekem, nekünk, mindenkinek.